Sziasztok, itt Teacher Lucky, és ma ezen a gyönyörű, de hűvös tavaszi napon a legekről fogok nektek mesélni. Ha valaki sokat utazik, akkor sokféle legélményben lesz része, ez lehet földrajzi, vagy egy olyan élmény, ami számomra valaminek a csúcsát jelentette. Nagyon régóta szerettem volna egy ilyen videót csinálni, sok érdekességet gyűjtöttem össze benne, úgyhogy csapjunk is bele. Kezdjük egy földrajzi vonatkozású példával. Jártam a világ legdélebben fekvő fővárosában, ami az új-zélandi Wellington, sőt, ha már itt tartunk, jártam a legészakabbra fekvő fővárosban is, ami nem más, mint Reykjavik, Izlandon. A legveszélyesebb város, ahol megfordultam, az Rio de Janeiro. Ott egyik éjszaka olyan élményem volt a belvárosban, hogy pár percen belül 5 tömegverekedést láttam, mindenki kergetett mindenkit, és épp amikor kiraboltak volna minket, akkor jött a rendőrség és ütött, akit ért. A legmelegebb hely, ahol jártam, az ausztrál sivatag, pedig még csak tavasz volt. A legtávolabbi hely, ahol voltam, most ez attól függ, honnan nézzük. Ha a távolságot légvonalban mérjük, akkor valamelyik új-zélandi település lesz a befutó, hiszen az Budapesttől számítva több mint 18 000 kilométerre van, de ha azt is figyelembe vesszük, hogy milyen nehézkes oda eljutni, és ezáltal mennyivel nő a menetidő, akkor amerikai Samoa lesz a győztes 16 200 kilométerrel. A legszebb tengerpart, ahol jártam, Antiguán van, bár Bora Bora szorosan követi. A legeldugottabb hely Lombokon, Indonéziában volt, a szállásunkat az a taxisofőr sem találta meg a dzsungelben, aki egész életében el sem hagyta azt a kicsi szigetet. Szuper szállás volt amúgy, körülöttünk a fákon majmok ugráltak. A legveszélyesebb hely a természet szempontjából a White Island volt Új-Zélandon, ami egy apró, aktív, működő vulkánsziget. A látogatásom után pár hónappal kitört, megölt 22 embert, azóta érthető módon nem is szerveznek több túrát oda. A legkatartikusabb élményem csak néhány napja volt, ráadásul elég volt hozzá Bécsig utaznom. Közel egy évtizede vagyok 21 Pilots rajongó, rongyosra hallgattam a zenéjüket, rengeteg videómba tettem be tőlük számokat. 2019-ben azért jöttem haza egy héttel előbb Alaszkából, hogy lássam őket fellépni a szigeten, de az esküvőnkön is az ő zenéjük szólt, szóval fullba nyomom. Áprilisban felléptek Bécsben, természetesen egy jó évvel előre már megvettem a jegyünket, és ahogy ugráltunk a koncerten, egyszer csak megjelent tőlem 2 méterre egy pici színpadon az énekes, az az ember, akinek a zenét hallgatom szinte minden nap. Felfoghatatlan élmény volt, és az egyik legemlékezetesebb egész életemben. Azért tegyük hozzá, hogy nem csak szerencse kérdése volt az egész, mert a sötétben észrevettem, hogy tőlem távol jobbra valamit mókolnak, megláttam a mikrofonálványt, összeraktam a képet, elkaptam a feleségemet, és elkezdtem húzni abba az irányba. És milyen jól tettem. Még egy kis földrajzileg jártam Ausztrália legkeleti pontján, Cape Byronnál. A legnagyobb embertömeg, ahol voltam, és ennek utána kellett néznem, azt hittem a Bayern München meccs lesz a befutó a 75 000 emberrel, de a riói karnevál és a Sambadrome még erre is rátett pár ezerrel. A legkisebb hely, ahol valaha jártam, sőt több napot is eltöltöttem, az az indonéz Gili Menó sziget, ez nagyjából 2 négyzetkilométer. A legrövidebb repülőutam is ehhez a térséghez köthető, Baliról Lombokra kevesebb mint 30 perc alatt megérkeztünk, ráadásul még enni és inni is kaptunk a fedélzeten, sőt, ülésbe épített tévé is volt. A legtöbb idő, amit egy külföldi országban töltöttem, az összesen 15 hónap, mindezt Kínában. Most döntsd már el, hogy sütsz vagy nem sütsz, hát nem igaz. A legtöbb összefüggő idő, amit külföldön töltöttem, az 14 hónap volt, ebből egy év volt Kína, megszakítva egy kis Tájfölddel, Kambodzsával és Szingapúrral, majd Kína után következett 2 hónap kolbászolás Indonéziában, Malajziában, Új-Zélandon és Ausztráliában, úgyhogy 2016. szeptembere és 2017. novembere között nem voltam Magyarországon, de még csak Európában sem. A legkevesebb idő, amit egy országban eltöltöttem, az 2-3 óra, és vagy a Vatikánban, vagy San Marinóban. Olyan szoros a verseny, hogy nem tudnám biztosan kijelenteni, hogy melyik országban voltam kevesebb időt. Jártam Kína legdélibb szárazföldi pontján, Hainan szigetén, a világ vége nevű sziklaformációnál. Egyébként ez az a sziget, ahol Kínában éltem. A leghosszabb repülőutam a Covid kitörésekor volt, a Wizz Air mentesítő járatával. Los Angelesből repültünk New Yorkba, onnan Reykjavikba, majd végül Budapestre, de nem szállhattunk ki ezeknél a megállóknál sem, úgyhogy több mint 20 órát ültem egy helyben. A legvagányabb húzásom talán az volt, amikor strandpapucsban, majd a végén már mezitláb másztam meg Balin a Batur vulkánt. Na nem önszántamból, csak előző nap elestem a robogóval, lett egy sérülés a lábamon, ami miatt nem tudtam felhúzni a túra bakancsomat, de ezért csak nem hagyok ki egy vulkánmászást. A legvagányabb húzásunk, mint család, az volt, amikor fogtuk magunkat, és az akkor még 2 éves Rózival kiköltöztünk Ázsiába 2 hónapra. Szerintem az elég menő volt. A legnagyobb kultúrsokk is ott ért, mert bár addigra már túl voltam másfél év Ázsián, Vietnámban Ho Chi Minh város úgy meglepett a több millió robogójával és egyéb részeivel, hogy csak néztem. A legnagyobb csalódásom San Francisco volt, talán mert már 10 éve vártam, hogy eljussak oda, és túl magasra tettem a mércét.
Voltak szuper részei, de összességében egyáltalán nem azt adtam, mint amire számítottam. Jártam a világ legdélebben fekvő városában, ami nem más, mint Ushuaia, Argentínában. A legszürreálisabb élményem valószínűleg Bora Bora volt, ahol a derékig érő kristálytiszta vízben állva cápák és ráják úszkáltak körülöttem. Ezt azért elég szorosan követi az alaszkai Gletscher túra, ahova helikopterrel mentünk fel, vagy amikor először jutottam el Hobbit falvára. A legjobb állatos élményem, amikor Tájföldön egy napot mentett elefántok között töltöttem, ez volt életem egyik legjobb napja. A legolcsóbb ország, ahol jártam, az Vietnám. Például ez a hatalmas adag faleves egy Michelin Guide által kiemelt étteremben nagyjából 1500 forintba került. A legdrágább helyet nehezebb meghatározni, mert Szingapúr a világ egyik, hanem a legdrágább országa, de turistaként azért sok mindent meg lehetett oldani takarékosabban, ellenben Izland minden szempontból rettenetesen költséges volt, úgyhogy inkább az utóbbit mondanám. A legfinomabb egzotikus étel, amit kóstoltam, az a kenguru és a bálna steak, mindkettő zseniális. Ha már válaszolnom kell, akkor legyen a kenguru, mert azt én sütöttem. A legrosszabb egzotikus étel, amit kóstoltam, hát itt a rothasztott cápa és a durián nagyon versenyez az első helyért, de szerintem a cápa nyerne. A futottak még kategóriában ott van többek között a bálnaháj, a vietnámi bogár és a bárányhere, de ebben most nem is mennék bele, inkább nézzétek meg a Hogyan ne halljunk éhen videókat. Ennyi legjutott most eszembe, de kíváncsi vagyok a ti leges élményeitekre is, úgyhogy írjátok meg kommentben, én pedig már készítem is a következő videómat.